tagon díszített terem! Gyertyák égnek! Becsuktátok valamennyi ablaktáblát! Gyertyákat gyújtsatok! Félre a napvilággal! Éjszakát akaró, mélységes, fűszeres éjszaka. A lámpákat az olehanderek közé, kristályharangok alá, hogy úgy álmodozzanak elő a levelek pillájáról, mint leányok szeme. Közelebb a rózsákat, hadd permetezzen kejükre harmadként a bor. Zenét! Hol vannak a hegedűk, hol van Rosetta Kinn? Kifelé mindenki? Rosetta. Leonce. Rosetta! Leonce. Rosetta. Leonce. Leonce. Az ásítástól. Rosetta, iszonyú az én munkám. Mi az? Munka. Mi az? Munka. Semmit se tenni. Csak szeretni. Munka az is. Leo. Vagy tevékenység. Vagy henyér is. Igazad van. Mint mindig. Okos nő vagy, és én nagyra becsülöm az eszedet. Csak unalmadban szeret? Nem. Azért unatkozom, mert szeretlek, de úgy szeretem az unalmamat, akár csak téged, ti ketten egyek hajtók. Ó, dolce far niente. Ha szemed fölé hajlok, úgy álmodom, mint csodáktól terhes mély forrás felett, ajkat, ha
becéz, álomban ringat, mint a hullámzsongás. Jöjj, édes unalom, csókot, kélyes ásítás, léptet, köcsös hiatus. Szeretsz, Lász? Mert te szeretnélek. Örökké! Milyen hosszú ez a szó? Ha még 5000 évig és 7 hónapig szeretlek, annyi elég lesz. Sokkal kevesebb ugyan, mint örökké, de jó kis idő ez is. És szakítsunk időt, hogy szeressük egymást. Vagy az idő szakítja szét szerelmünket. Vagy szerelmünk az időt. Táncolj! Rosetta, táncolj! Hadd múljék édes lábad minden dobbantásával az idő. A lábam szívesebben kifelé táncol az időből. Ó, máj nem üdem, fűzhe írműzt táncen, én bunten súen, un mestet liber tív, tív in boden ruen. O meine heiße Wangen ihr müsst glühen, im wilden Gusen un mestet liber blühen. O zwei weiße Rosen, o szebb, mint egy vajúdó. Római vagyok. A pazar lakomán halálos színükre váltanak az aranyhalak. Hogy hal el arcodon a rózsapír, mi halkan izzik el szemed, mi csendesen vonaglanak, csitulnak el tagjai. Addio! Addio, szerelmem! A holttestedet akarom szeretni. Könnyek? Rosetta, könnyek? Sírni tudni finom epikúreizmus. Állj a napra,
Hadd legyenek kristályokká, drága cseppek, pompás gyémántok lesznek, nyakéket csináltathatsz belőlük. Jaj, gyémántok! Felsértik a szememet! Vigyázz, a fejem! Oda temettem a szerelmünket, lesz beszemem ablakán, látod, hogy meghalt szegény kis árva, látod arcán a két fehér rózsát és két vöröset a szívén, meg ne lök, nehogy letörjön egyik karja, kár lenne érte, egyenesen kell tartanom a fejemet a vállamon, mint halott vivő asszonyoknak a gyerek koporsót. És most őrzöm ezt az érzést.